Halljó, sziasztok, és gyönyörűséges szép napunk van, itt vagyunk már novembernek az elején, majdnem a közepénél, és először használatba fogjuk venni a füstölőnket. Igaz, már füstöltem egyet, de viszont most gombát fogunk füstölni, és méghozzá a shiitake gombát, ami letermett nekem. Most zsákokba teszem, és megfüstölöm. Gyertek, nézzétek meg! Szépen megtisztítjuk, de nem mossuk. Nekem erre a célra van kialakítva egy úgymondott gyümölcsös háló, és ebbe egyenlő arányban elosztom a gombákat. A gombák közül a laskát, a shiitake gombát és a csiperke gombát érdemes füstölni. Ezek azok a gombák, amik meg is tartják a füstölt ízüket. A szalonna meg fönnmaradt. Gyorsan le kell szedni, és akkor mehetnek be a gombák is. Előkészítjük a füstgenerátort, fűrészporral feltöltjük. Itt megjegyzem, hogy valakit érdekel a füstölés, a technika, a technológia, a videóim között megtalálható több füstölésről szóló videó.